Bennem mindig is nagyon erős volt ez a drive, hogy segítsek, és azt éreztem, hogy szeretnék odalépni az érintettekhez is, adott esetben hosszabb távon is kísérni őket. Vállalkozásommal a nehezített gyermekvállalási élethelyzetben lévőknek szeretnék segítséget nyújtani, konzultációkon keresztül, embriológiai, reproduktív egészséget támogató életmódbeli információk és egyéb biomedikális információk átadásával, átbeszélésével, és ezen kívül pedig mentálhigiénés támogatással is. A legfőbb misszió az a nehezített gyermekvállalási élethelyzetben lévő egyének és párok támogatása, ugyanúgy a nőket és a férfiakat is beleértve, de fontos az edukáció, például azzal kapcsolatban is, hogy a férfi érintettsége az 50%-át teszi ki a meddőségi eseteknek, és minden, ami ezzel a témával kapcsolatos. Azért is lehet az iránytű vállalkozás nevének fontos része, mert az érintettek gyakran találják magukat elveszettnek ebben az élethelyzetben. Nagyon sok a kérdés bennük, nagyon sok adott esetben ellentmondásos információkat kapnak, és nagyon sok esetben nem biztos, hogy megfelelő forrásból kapják az információt. Mindezek forgatagába fontos kijelölni, hogy merre van az út, és merre van az az út, amely számukra a legmegfelelőbb. Közvetlenül tudok segíteni, ami mindig is célom volt. Az embriológus éveim alatt is sokat beszélgettem az érintettekkel, de ott fogalmazódott meg bennem, hogy nagyon szívesen segítenék közvetlenül, akár mentálhigiénés formában is, mert hogy a lelki faktorok is nagyon markásan megjelennek ebbe az élethelyzetbe, és nem kikerülhetők. A siker lehet egy vér szerinti gyermek születése, de adott esetben örökbefogadás is, vagy pedig a gyermek nélküli élettel való megbékélés. Nagyon sokat kaptam az AVEP programtól, sok hasznos információt vállalkozásról, marketingről, brandépítésről, és személyes mentoráción keresztül összeraktunk egy üzleti tervet is, amelynek mentén tudom építeni a vállalkozásomat. Olyan kapcsolódások is születtek ez alatt a program alatt a vállalkozó társaimmal, akikkel mai napig tartom a kapcsolatot, és sokat beszélgettünk adott esetben arról, hogy ki hol tart, és kinek mi a következő lépés. El tudom képzelni, hogy hosszan benne leszünk egymás életébe.